Amikor megismerkedtem a kedvenc szeremmel, nagyon élveztem a hatását. Mert megnyíltam, vidám lettem, és felhőtlen. Úgy éreztem, megtehetek bármit, hogy enyém az egész világ. Hatalmam volt felette, és vele. De amikor már átvette a hatalmat felettem, tehetetlen fájdalmakat éreztem. Olyasmiket tettem, amiket már nagyon szégyeltem. Csaltam, loptam, hazudtam, és olyasmiket tettem, rettenetes és elviselhetetlen lettem. Rettenetes és elviselhetetlen lettem. Hey!
ilyen nagy. Majd ott veszek házat, ha itt lett fagyival a kezembe. Állok a jeges tengerbe. És nézek fel, hogy milyen nagy. Majd ott veszek házat, ha itt lett fagy. És ha egyszer ott leszek fent, eszek, iszok, szeretkezek, levegőt meg lentről veszek, és nézek le, hogy milyen nagy, hogy itt veszek házat, ha ott lent faj. Thank you.
tükör, harag, csillagot, emlék, tükörben látom eltorzult világon, s látom, ez nem az én világom, csupán testem tészele. Elmúlt dolgokra gondolok, emlékezem, olyankor üveges lesz tekintetem. Hagyjatok békén! Tűharag, gyűlölet, folyjon végig rajtatok, mint a gyár! Beteget vagytok! Nem én vagyok beteg! Állatok vagytok, mint a kóbor kutyák! Milyen kamiszabban? Világ legnagyobb anyagosa. Az a baj, hogy én is ezt érzem.
beszélek Pussyban, ha már egyetlen akarnék mondani valamit. Köcsögök. Mi ez katasztrófa turizmus? Azt hiszem, megtettem a részemet. Kifizek is. Köszönöm.
erős a baleset. Nem ébredhetek azzal a tudattal, hogy lefekvésem pillanatában érzett időtlenségem megmarad. Ezért, ha elvesznék, magamtól messzire jutnék, hiszen nem szabad néznem, mert tágul a tér, és esélyt adhatnék egy konkrét érzésnek, emléknek, tapintható sejtésnek. Különösebb a veszél! Van bőven megoldás! Én egyedül. Én egyedül. Én egyedül. Én egyedül. Ilyen elviselhetetlen lettem. Kik vagytok ti valójában? Saját elképzeléseim rabja voltam. Szívós, mint apám. Érzékeny, mint anyám. Szépek már voltunk. Minden az én hibám.